Egy fekete pofon, bekapol haver, akkor, amikor nem számítol rá. Jobbról támadnak, de balról lőnek, fekete pofonnal kifektetnek. Utána Gót önsajnáltatásba kezdett, és elmesélte, hogy azért kellett neki 16 évesen tévéműsorokban szerepelnie, hogy eltartsa a családját. 16 éves koromba kerültem bele a showbizniszbe, egy pici városból, mert be kellett vállalnom olyan műsorokat, meg mennem kellett olyan helyekre, ahova rohadtul nem volt kedvem. Azért, mert kellett a pénz, mert közben másik 3 embernek a megélhetéséről is gondoskodtam. Gondoljunk bele abba, hogy milyen helyről és helyzetből jöhetett a másik. Mi a cikkeket a gúnyolódó influencereknek, publicistáknak a világ megváltó gondolatait felém tartani. Mert megígértem a családomnak, és te rád is büszkék lesznek, akit téged, bárkit ott a telefon másik végében bántanak, sose add fel. Az ilyen nőt meg kell pöcsülni, mert bírja a verést. Köszönöm szépen, és ígérem, hogy én se fogom feladni, és tovább fogom csinálni a videókat a Gabiról. Küzdj, és higgyél magadban. Dancsó Péter beefet akarok csinálni. Dancsó, aki Kancsó. Tehát Kancsó Péter beefet akarok csinálni, aki semmire nem képes. Dancsó Péter, magyar állampolgár, csak arra, hogy mások videóit összevagdossa, egy csicska ember, egy hülye gyerek, aki összevagdossa mások videóit, és Tóth Gabit, a TV2-ből, előadó művészeket lejárat, de még ha nem kapták el ezt a Dancsót, velem rosszul jár. Mert ennek a Dancsónak még problémája lesz. Úgyhogy Dancsó nekem bekaphatja, értitek? Mondjuk tudom, hogy föl volt bérelve, hogy a Norbert Stujék bérelték fel, hogy rólam beszéljen videóban, meg ilyenek, tudjátok, hát én tudom, csak hát engem nem ér.